Sok szeretettel köszöntöm nézőinket és hallgatóinkat, ez itt a Társbérlet, melynek célja a társadalmi innovációról szóló párbeszéd, tudásátadás, gondolatébresztése, a Társadalmi Innovációs Nemzeti Laboratórium és a Nemzeti Kompetencia Központ támogatásával, hazai szereplők és jó gyakorlatok megismerése. Sok szeretettel köszöntöm mai vendégeinket itt a stúdióban. Mai adásunk vendégeit sok minden összeköti, hiszen az ELTE Bölcsészettudományi Karáról érkeztek, nyelvészettel foglalkoznak, és mindketten részt vettek, illetve részt vesznek a Társadalmi Innovációs Nemzeti Laboratórium munkájában. Kuna Ágnes, az ELTE BTK alkalmazott nyelvészeti és fonetikai tanszékének habilitált egyetemi docense, illetve Simon Gábor, az ELTE BTK mai magyar nyelvi tanszék habilitált egyetemi docense a mai vendégeink. Arra kérlek benneteket, hogy röviden mutatkozzatok be. Köszönjük szépen a meghívást, és mindenkit sok szeretettel köszöntünk. Ahogy elhangzott, én Kuna Ágnes vagyok, az ELTE-n oktatok és kutatok, tanszékvezetőként vagyok most a említett alkalmazott nyelvészeti és fonetikai tanszéken, és a kutatási témám az az egészségügyi kommunikáció, ez igen tágan értelmezve, beleértve például az egészségügyi dolgozókat érintő konfliktusokat és nehéz helyzeteket, és amúgy pedig orvos-beteg kommunikációval, beteg elégedettséggel és minden egyéb területtel is foglalkozunk. Köszöntöm én is a nézőket, hallgatókat, és köszönöm a meghívást, a lehetőséget, hogy itt Ágival beszélhetünk ma kutatásokról. Az én fő kutatási területem az alapvetően a nem szó szerint értett jelentések. Ezeket úgy mondjuk nyelvészetileg, hogy figuratív vagy indirekt nyelvhasználatnak a jelenségei a magyarban, elsősorban a metafora, de más hozzá kapcsolódó vagy vele érintkező jelenségeket is vizsgálok, és a másik terület, amivel próbálom mindezt összekapcsolni, és így módszertanilag is megalapozni, az pedig a korpusznyelvészet. Én sokat foglalkozom számítógépes nyelvi elemzésekkel, és ezeknek a nagy korpuszoknak, kisebb vagy nagyobb korpuszoknak a szisztematikus alapos feldolgozásával, tehát tulajdonképpen egy ilyen kognitív korpusznyelvészeti kutatási terület az, ami az én fő profilom. Projektjeitek mindegyike a társadalmi jólétet célozza, és erősen kapcsolódik az egészségügyi mentálhigiéniai szolgáltatásokhoz is. Először Ágneshez fordulok. Ez egy nagyon különleges és egészségügyi szakdolgozókat érintő konfliktuskezelésen alapuló tréningkezelési program. Kicsit sok ebben a megnevezésben vagy leírásban az idegen szó. Arra kérlek, hogy próbáld meg röviden összefoglalni, miről szól ez a projekt. Már több mint 10 éve foglalkozunk egészségügyi dolgozóknak a konfliktusaival nemzetközi közegben, amerikai, svájci és magyar kutatókkal együtt. Ez egy nem kifejezetten nyelvészeti, sőt, tulajdonképpen én vagyok egy kicsit a kakuktojás, bár soha nem éreztem magam így. Az egyetlen nyelvész ebben a projektben pszichológusokkal, kulturális antropológusokkal, szociológusokkal, orvosokkal működünk közre, hogy megismerjük ezt a igen fontos rész, hogy az egészségügyi dolgozók milyen konfliktusokkal néznek szembe, akár a saját csapatukon belül, vagy a hozzátartozókkal, páciensekkel, és ez mondjuk hogyan hat az ő mentális egészségükre, hogyan hat a betegellátásra. Ezt tudományos szempontból közelítettük meg, számos tudományos eredményt publikáltunk cikkekben, előadásokban, és már igen régen megfogalmazódott az az igény, hogy ezek az eredmények mindenképpen be kellene kerülni a gyakorlatba, vissza kellene forgatni őket az egészségügyi dolgozók javára, ami aztán pozitív hatással lehet a betegellátásra és az ő mentális egészségükre is. A cím az nagyon érdekes, hogy hogyan is lehet ezt elnevezni, ezen gondolkodunk, és van újabb ötletünk a címre, ami praktikusabb is, de jelenleg ez egy egészségügyi dolgozók számára egy konfliktuskezelő tréning, amit mi fejlesztettünk a Hárfa Alapítvány és a TinLab együttműködésével, de természetesen egy igen hosszú időszakra alapozva, tehát nem ebben az elmúlt fél évben történtek ezek a fejlesztések. Igazán egy óriási lökést és egy keretet adott annak, hogy valaki, egy társadalmi szervezet egyáltalán bízott abban, hogy erre szükség van, ennek igenis meg kell valósulnia, és ebben a Hárfa Alapítványtól például én nagyon sok támogató hozzáállást kaptam.
A nyelvben nagyon sokszor és a kommunikációban is leképződnek társadalmi viszonyok, hierarchikus viszonyok. Itt a konfliktuskezelés alatt azt érted, hogy az egészségügyi dolgozók hogyan kommunikálnak a betegekkel, és hogyan lehet konfliktusokat megoldani köztük? A konfliktusok szerintem nagyon sokrétűek, tehát hogyha nagyon le akarnánk egyszerűsíteni, akkor azt mondanám, hogy valami összeférhetetlenség. Na most, hogyha ezt belegondolunk, hogy mindenhol valósulhat meg, akár a mindennapjainkban, akár egy egészségügyi közegben, akkor ez egy nagyon sokrétű válasz lesz. Ha az egészségügyi közegben nézzük, akkor ezek lehetnek személyek közötti, csapatok közötti, azon belül is lehet szakmai együtt dolgozók között, tehát egy ilyen interprofesszionális konfliktus, vagy lehet pontosan a páciensekkel, a hozzátartozókkal. Tehát ez a kép, ez rettenetesen komplex. Az is lehet, hogy aki készíti a beosztásokat, vagy aki úgymond a főnök, a csapatnak az irányítójával, a főorvossal, a főnővérrel. Tehát ezek a viszonyok nagyon komplexek, és nagyon sokszor amúgy nekünk az mutatkozott meg már a kutatásainkban is, hogy a hierarchiával és a hatalommal összefüggenek. Hogyha mondhatok rémítő számot, akkor ez az eredeti kutatási tervünkben nem volt benne, hogy a hatalmi viszonyokat vizsgáljuk a konfliktusok kapcsán. Az amerikai és a svájci anyagban 40%-a volt a szakmabeli konfliktusoknak a hatalommal való összefüggése, magyar esetben 97. Tehát Magyarországon az általunk vizsgált konfliktusoknak majdnem a teljes egésze valamilyen szinten hatalmi és hierarchikus viszonyokkal összefüggésben állt. Miért tartottátok fontosnak, hogy ezekkel a konfliktusokkal, a szakmaközi konfliktusokkal foglalkozzatok, és miben különbözik a ti tréningetek más hasonló programtól? A mi tréningünk az, ahogy mondtam is, valós történeteken alapul. Tehát összesen a 3 nemzetből közel 300 konfliktust gyűjtöttünk össze, ebből 250 szakma közi konfliktus, tehát mondjuk orvosok, nővérek közötti, vagy más egészségügyi dolgozók közötti konfliktus, és ezek a történetek olyan betekintést nyújtottak ebbe a világba, amelyek révén nyilvánvalóvá vált, hogy is lehetne ezekkel foglalkozni, hogyan lehetne segíteni, hogy maguk a konfliktusok esetleg vezethetnek-e valami újhoz, valami csapatmunkán belüli termékeny, konstruktív megoldáshoz, mert szerintem a konfliktusokra igenis szükségünk van. Tehát ezek nem valami rosszak annak ellenére, hogyha rákeresünk az interneten, ilyesmiket fogunk látni, akár képekben, akár szavakban, inkább a negatív asszociációk dominálnak. És a mi tréningünkön mi azt szerettük volna, hogy, és ezt is próbáljuk megvalósítani, hogy értsük meg, hogy mi zajlik egy ilyen helyzetben. Ennek része az érzésvilág is, tehát hogy az érzések se kerüljenek a háttérbe, és akár éljük meg ezeket a konfliktusokat, és próbáljunk új utakat találni, hogy hogyan is lehet tényleg konstruktívvá tenni ezeket a konfliktusokat, helyzeteket. A válaszod elején említetted, hogy 3 országból is gyűjtöttetek adatokat. Melyek ezek az országok, és lehet-e mondjuk különbségeket felfedezni, vagy akár hasonlóságokat az országok? Igen, Amerika, Svájc és Magyarország. Vannak különbségek, vannak hasonlóságok, amikor az amerikai adatok, tehát ugye ezeket szépen szisztematikusan feldolgoztuk, és egymás számára is különböző összefoglalók, rezümék formájában elérhetővé tettük az egyes történeteket, és amikor az amerikaiak meglátták, akkor azt mondták, hogy úristen, hát ezek milyen kemény sztorik, tehát voltak azért ilyen élmények is, de azt is látszott, hogyha például a nyelviségre is visszatérünk, nálunk elég gyakori minta az, hogy az orvosok feudális rendszerként élik meg a mindennapjaikat. Ez például azért előfordult más formában, ilyen diktatúraként, keretezve, nyelvileg megfogalmazva a svájci adatokban, és tehát, hogy nem csak erre jellemző, de nálunk nagyon kifejtett az a fajta konfliktus megélés, hogy hierarchikus rendszerben élünk, feudális rendszerben élünk, mármint, hogy így akár ez az egészségügyi vagy kontextusra vonatkozik a mi adataink alapján, és hogy az implicit szabályok határozzák meg a mindennapokat, és ez egy ilyen belső és visszatérő konfliktus forrás is.
A konfliktusok kezelésében említetted is, hogy nagyon fontos az empátia, hogy tudjuk és érezzük, hogy mit érez a másik. Milyen egyéb alappillérei lehetnek még ennek a folyamatnak, vagy hogyan próbáljátok meg a konfliktusokat feloldani, megoldani, illetve hogyan vigyelt ez előre? A mi tréningünkben nagyon nagy szerepet kapott pont a figuratív nyelvhasználatnak az elemzése, azaz a metaforák. A metaforák nagyon jó lehetőséget kínálnak arra, hogy keretezzenek egy-egy helyzetet, ami egyrészt lehetőség, másrészt meg pont akár hátránya is, vagy hátráltatója is lehet, hogy egy bizonyos helyzetből kijöjjünk. Mi ezeket a metaforákat kutattuk, megnéztük, az egész nyelviséget is, és erre építve például bevontunk olyan téri elemeket és játékokat, Lego építési folyamatokat, különböző téri elemek elhelyezését, poszteralkotást, és ezeken keresztül, hogy hogyan állunk ebben a helyzetben, fent-lent, ezek általánosan jellemzőek, hogy a konfliktusokban ez a hierarchia megjelenik, a legegyszerűbb téri mi voltunkban is, a fenttel és a lenttel, vagy akár a kicsivel és a nagyjal, a kicsi az önmagában is lejjebb van, mint aki nagy, és ezekben a helyzetekben ez nagyon sokszor stabil. Mi, amikor megpróbáljuk feldolgozni ezeket, és mondjuk megépítünk egy-egy helyzetet, akkor nagyon sok minden már azáltal, miközben építenek együtt csoportban a résztvevők, közben is zajlanak konfliktusok amúgy. Tehát, hogy nem mindig értenek egyet, hogy ezt a helyzetet tényleg így kell, rakjuk ide, és már ott helyben mondjuk trénerként szükséges kezelni, vagy észrevenni, detektálni, hogy lehet-e segíteni ezeket a folyamatokat, vagy kell-e beavatkozni, vagy nem. És miközben ezek megépülnek és beszélünk róla, vagy beszélnek a résztvevők róla, azokat a visszajelzéseket kaptuk, hogy jobban megértették a résztvevőknek a pozícióját, hogy adott esetben egy orvos mennyire leterhelt, és rá is raktak kockákat. Ugyanúgy a nővérre is. De ezek például nagyon sokszor, amikor a konfliktus fennállt, térben távol kerültek egymástól. Nagyon sokszor az orvos fölkerült, tehát a hierarchiában tényleg ez meg is jelent az építés folyamatában is. De ugyanez megfigyelhető, amikor arra kértük őket, hogy oldják meg ezt a helyzetet, akkor az történt, hogy egy szintre kerültek, közel és egymással szemben. És ez a fajta belátás, hogy mi mindent cipel egy-egy ember egy helyzetben, egy egészségügyi kontextusban nagyon sok teher van, és hogyha megértem a másikat, azt az empátiát, amit te is említettél, vagy megértem és megérzem, akkor sokkal könnyebb lesz tényleg leülni ahhoz az asztalhoz, megbeszélni, és egy következő esetben már ezekkel a tapasztalatokkal újra kezdeni. Vagy akár kommunikatív panelekkel, vagy nem rögtön idegesen kezdem, végig gondolom, hogy ugye az asszertív kommunikációról egyebeknek nagyon sokat szoktunk hallani. Mi végeztünk egy ilyen önigazoláshoz kötődő vizsgálatot is, és ezeknek a nyelvi mintázataiban, ha leszeretném egyszerűsíteni, akkor 2 fő mintázat van, az egyik a te vagy a hibás, a másik pedig, hogy igazam van. És ez ugye mindennapjainkban is jellemző, de ebből nem fogunk tudni kilépni. Akkor benne marad az ember ebben, ha nekem van igazam, vagy te vagy a hibás, akkor nem lesz megoldása a konfliktusnak, ez újra és újra elő fog kerülni. Tehát mi ezeket próbáljuk felfedni, hogy a saját működésünkben is meglássuk, hogy rendben van, ha nekem van igazam, ez most lehet, hogy jó érzés, de ez a következő csapat munkában, amit el kell végeznem nap mint nap, nem fog előrevinni. Egy kicsit hadd egészítsem ki azt, amit Ági mondott, de autentikus leszek, mert az ő kutatásukból fogok példát hozni, ugyanis abban a szerencsés helyzetben voltam 2 hete, hogy egy pszichológiai konferencián voltam résztvevő, és hallgattam egy előadást, ahol Ági társszerzőként közreműködött. Nem ő volt az előadó, hanem egy kolléganő, és ami még ehhez kapcsolódóan, tehát most nagyon sok olyan dolog visszhangzik bennem, amit most hallottam, és az előadásból is fel tudom idézni, ezeket a különböző kategóriákat, a hierarchia, a hatalom, a hibáztatás, az igazság kategóriája. Ugye ami nagyon meglepő
volt, és ugye, ha jól értettem, akkor a kutatásotokból bontakozott ki a perspektívaváltás, hogy annak a mérése, hogy hányszor történik meg az egy konfliktusról való beszédben, hogy nem csak a saját perspektívámat érvényesítem, hanem a másikét is. És talán itt is voltak kultúrahoz kapcsolódó különbségek, erre nem emlékszem, de szerencsére itt ül a szakértő mellettem, hogy ez lehet még az empátiához kapcsolódóan egy másik olyan dolog, ami a konfliktus kezelésben szintén fontos, ugyan a metaforákhoz nem kapcsolódik, de itt esetleg erről mondanám még pár szót, mert szerintem ez is szintén nagyon izgalmas volt, hogy mennyire jellemző vagy nem jellemző az adott kultúrára, hogy a másik, ugye az egészségügyi helyzetekben, konkrét helyzetekben, hogy a másik nézőpontjával is foglalkozom, hogy lehet, hogy te azt gondolod, vagy lehet, hogy te úgy látod, én meg így. Igen, amúgy mi nem csak a metaforákkal vagy a figuratív nyelvvel foglalkozunk, hanem az egész nyelviség kérdésével. A perspektívaváltás az nagyon érdekes, de a perspektíva nem csak a váltás, hanem például mi azt is vizsgáltuk egy másik kollega nőmmel, ő nyelvész, hogy amikor elmesélik ezeket a konfliktusokat, ugye az már nem tudjuk, hogy így történt-e, mi csak azt tudjuk ebből a narratívából, hogy ő így élte meg. És amikor azt mondjuk, hogy azt mondtam, hogy, tehát hogy csak a mondás, a közlésigéket vizsgáltuk, akkor amikor az alany a saját dolgairól beszélt, hogy én azt mondtam, én azt közöltem, én így beszéltem, így kommunikáltam, azok semleges dolgok voltak. Ellenben, akivel konfliktusban állt, az savazta, az ordított, az kiabált, és egy nagy csomó negatív, polarizált megnevezése volt az ő megéléséből. Tehát ez is egyfajta önvédelem, hogy magamat védem ebben a helyzetben. Én nem ordibáltam, én csendesen beszéltem, én csak mondtam, tehát egyfajta semleges közegben látjuk, amíg a másik meg ordít velem, meg savaz, meg leszól, meg rám csapja az ajtót. Tehát szerintem a perspektívaváltásra abból a szempontból is szükségünk van, hogy saját magunkra is ránézzünk. És ehhez ki kell lépni egy kicsit a bőrünkből, hátrébb kell lépni, és a mi tréningünkön ezek a fajta megélések és kilépések és falépítések, lebontások, áthelyezések, ezek pont arra adnak lehetőséget, hogy magunkat is közelebb, távolabb, máshová helyezzük el, és másképp beszéljünk róla, és belássuk, hogyha hibáztunk, mert mindannyian, tehát hogy konfliktusban mindig két vagy több résztvevő van, és hogyha meg szeretnénk oldani, akkor mindegyik félnek van szerepe. Sokszor előkerült az elmúlt pár percben a metaforák, illetve a metaforák kutatása, most Gáborhoz fordulok, és arra kérlek, hogy röviden foglald össze a kutatásotokat, honnan indultatok, és miért érdemes vizsgálni a metaforákat. Jó, hát kicsit megijedtem, amikor még az előző felvezetésedet mondtad, hogy mindannyiatok kutatása kapcsolódik a társadalmi jóléthez, mert hogy én amikor meséltem a figuratív nyelvről, meg a korpusz nyelvészetről, hát annak nem sok köze van láthatólag, vagy látszólag legalábbis a társadalmi jóléthez, és éppen ez volt az érdekes motívum, amikor elkezdtük ezt a kutatást, a most is zajló, és reményeim szerint egyre inkább kiteljesedő kutatást kezdeni. Ugye alapvetően ez egy kutatói közösségről van itt szó, amelyben hallgatók és fiatal kollégák is együttműködnek, ez az ELTE-hez kapcsolódik, bár van olyan kolléganő, aki most már nem az ELTE-n tanít, hanem másik egyetemen, tehát ilyen értelemben egy kicsit így szélesedik a kutatócsoportnak az összetétele. Szóval alapvetően az volt a mi alapgondolatunk, hogy kellene valamilyen adatbázis arról, hogy a magyar nyelvben milyen metaforák vannak. Ez egyébként a nyelvészeken kívül sok mindenkit nem érdekel, megmondom őszintén, legalábbis így ebben a formában a kérdésfelvetés erősen szakmai és szaktudományos. Viszont nagyon jó példák voltak az utóbbi években arra, hogy a módszeres metafora azonosítás, a metaforikus kifejezések szisztematikus és kimerítő jellegű feltárását módszertanilag is hogyan lehet elvégezni a világ különböző nyelveiben. Alapvetően azért a nyelvészet is angolcentrikus terület, nem csak terminológiájában, hanem a vizsgált célnyelvet tekintve is, és egy nagyon nagy kihívás az, a nem angolul beszélő vagy nem angol nyelvet vizsgáló nyelvészek számára, hogy az angolra optimalizált módszereket átfordítsuk magyarra. És hát mi ezt akartuk csinálni, és ezt is csináltuk, tehát a mi kutatásunk alapvetően, még amikor ugye kezdeti formájában volt, ez egy módszertani fejlesztés volt, adaptáljunk egy meglévő módszert magyarra. Ennek
lendületet adott az, hogy nagyon sok más nyelvre is adaptálták az elmúlt néhány évben ezt a módszert, a kínaitól kezdve különböző szláv és germán nyelveken át egészen afrikai nyelvekig is például, és hát ebbe akartunk mi is illeszkedni. És akkor itt jön a társadalmi jólét, hogy jó, akkor csinálunk megcsináltuk ezt az adaptációt, van egy működő módszerünk, ami a magyarban meg tudja jól mutatni az elemző, vagy amivel az elemző meg tudja mutatni, hogy hol vannak metaforák egy szövegben, akkor csináljunk egy nagy adatbázist, egy korpuszt, amiben nagyon sok szövegben mind jelölve vannak a metaforák. És hát itt merült fel a kérdés, hogy de milyen jellegű legyen ez a korpusz. Tehát most a hasra ütésszerűen válogatunk mindenféle szöveget, abból nem sok jó fog kisülni, egyrészt mert nem lesz reprezentatív a mintánk, másrészt pedig ez igazából semmiről nem fog elmondani semmit. Vagy annyira általánosak lesznek a következtetések, hogy ez nem lesz igazából hasznos. És akkor fordultunk, vagy hát Ágival is beszélgettünk, és Ági javaslatára fordultam én a Kaló Zsuzsához, aki a pszichológia karon, az ELTE PPK-n tanszékvezető, és őt kérdeztem meg, hogy milyen témát javasolna a metafora korpusz építéséhez, tehát hogy valamilyen témaköré, ami a pszichológia számára is releváns, azt azért korábban is láttuk, hogy a mindennapi ilyen ismeretterjesztő pszichológiai szövegekben és egyéb más diskurzusokban nagyon sok a metafora. Tehát ez valószínűleg egy jó alap lenne, jó bázis lenne. És Zsuzsa ajánlotta azt, hogy az öngyilkossági kísérlet, az öngyilkossági gondolatok, tulajdonképpen az önsértés különböző formáiból átfordulni abba, hogy egy öngyilkossági kísérletet is végrehajt valaki, ez egy olyan radikális váltás, amivel a pszichológiának nagyon sokat kell foglalkoznia, mert itt a prevenciónak és a visszafordításnak van tulajdonképpen a terepe. És ezt lehetne például nagyon jól segíteni azzal, ha többet tudnánk arról, hogy hogyan beszélnek az emberek az öngyilkossági gondolataikról. És ez indított el minket tulajdonképpen egy olyan irányba, ami egy jóval specifikusabb és fókuszáltabb irány, tehát nem általában metafora korpuszt akartunk már építeni, hanem egy olyan korpuszt, amely az öngyilkossághoz kapcsolódó jó részt online bejegyzések, tehát posztok, blogbejegyzések vagy kommentekhez kapcsolódó, vagy hát ezeket megvalósító szövegekben tárja fel, hogy hol vannak és milyen metaforák jelennek meg, és innen pedig tulajdonképpen már csak egy lépés volt, persze egy nagy lépés, odáig eljutni, hogy akkor lehet, hogy érdemes lenne azzal is foglalkozni, hogy ezeket a metaforákat szisztematikusan meg is nézzük, és erre építve valamilyen módon a szuicid prevenciót is segítjük, akár úgy, hogy felhívjuk a figyelmét a szuicid prevencióban dolgozó szakmabeliekre, civileknek, tehát felhívjuk a figyelmüket arra, hogy milyen metaforákra érdemes figyelni, akár pedig úgy, hogy valamilyen fajta számítógépes applikációval, vagy annak a megalapozásával segítjük azt, hogy ezeket a metaforákra, ezekre felfigyeljenek azok, akikhez segítségért fordulnak krízisben lévő emberek. És akkor így jutottunk el tulajdonképpen a jólétig, tehát ha 3 kulcsszót keresnék, akkor az első kulcsszó nyilván a metafora lenne, a második kulcsszó a korpusz lenne, vagy a számítógépes feldolgozás, és a harmadik kulcsszó pedig a szuicid prevenció, amivel kapcsolatban mi most próbálunk eredményeket elérni. Tudnál mondani pár olyan példát, amelyek nagyon erőteljesen, vagy könnyen felismerhetőek, mondjuk a metaforák területén is összeköthetőek a szuicid hajlammal? Igen, kicsit ilyen anekdotikusan kezdem, hogy azt egyébként elég régóta tudja a pszichológia, illetőleg annak egy terület, amit úgy hívnak, hogy diskurzív szuicidológia, hogy a metaforák fontosak. És azt egyébként elég sokat lehet hallani, találni, hogy mik ezek a metaforák, tehát általában ezek egy része általános krízis metafora, a lefelé irányulással van összefüggésben, hogy lent vagyok, az életem mélypontra jutott, bent vagyok a gödörben, a gödör aljára kerültem, stb. Romokban az életem összeomlott, stb. A másik részük pedig, hát amit most én például kiemelnék, az nagyon 2 izgalmas dolog, vagy 2 izgalmas metaforikus mintázat, és az egyik ez a fizikai fájdalom. Tehát, hogy úgy élik meg ezeket a gondolatokat, mintha késsel szurkálnának, például van egy ilyen konkrét kifejezés, egy példa a korpuszból, vagy hogy fáj, és akkor ezt hangoztatják, hogy valami nekik nem jó fáj, tehát fizikai betegség tünetekről számolnak be, ami persze nem zárható ki, hát miért ne lehetne tényleg fiziológiai fájdalom, de mégis úgy szoktunk gondolkodni a mentális problémákról, mint amik nem fiziológiailag nem csapódnak le elsősorban.
A másik érdekesség pedig ez a diskurzív kapcsolat ezekkel a gondolatokkal, ezek megszólítanak minket, ezek hívogat a mélység, jönnek ezek a gondolatok valahonnan, szólnak hozzám, ezek is olyan mintázatok, amelyek visszatérőek, és ahogy visszatérek én is a szakirodalomhoz, hogy ezekről korábban csak ilyen anekdotikus listáink voltak, hogy hát igen, ezek szoktak megjelenni. Olyan emberek, akik ezekkel a kérdésekkel foglalkoznak, azok gyűjtögettek, és akkor ők maguk listáztak, de hogy melyikből van mennyire tipikus, mennyire centrális, tehát ennek a mérhetősége és a disztribúciója, úgy mondjuk a korpusznyelvészetben, tehát az eloszlása milyen, azt eddig nem tudtuk, és hát mi majd szeretnénk ezen a téren is ugye tovább haladni. Nem tudom, hogy csatlakozhatok el, mert egyrészt ebben a projekt kezdetén együtt is dolgoztunk, és együtt is gondolkodtunk sokat, másrészt pedig az egészségügyi kommunikáció egészében a metaforakutatás az egy nagyon kiterjedt terület, és az mutatkozik meg, hogy nagyon hasznos terület is. Tehát elsősorban például a rákhoz és a krónikus betegségekhez kapcsolódóan elég sok kutatás van, hogy hogyan is gondolkodunk, hogyan keretezzük ezeket a betegségeket, és a nyelvészeti kutatásoknak alkalmazott vetületei is vannak, és hatása is van. Ha belegondolunk, akkor a betegségeket legtöbbször valamilyen szinten harcként, háborúként, csataként keretezzük, mint amúgy nagyon sok mindent, akár a konfliktusokat is, vagy akár a politikai szintérben is ezek általános metaforák. Pont, hogyha két szemben álló valami van, én küzdök a betegségemmel, vagy tényleg amikor valamilyen gyógyszert bevesz az ember, akkor az elpusztítja, tehát hogy tényleg ez a pusztítás. És erre nagyon jó kutatások voltak angol nyelvre vonatkozóan, de egyre több magyar nyelvű kutatás is van, hogy a rákkal élők nem mindig szeretik, hogy nekik harcként kell gondolkodni a betegségükről, amit elveszítenek, amikor megtesznek mindent, és mégis vége van, és Elena Semino és munkatársai egy nagyon inspiratív közeget biztosítottak arra, hogy megnézzék, hogy hogyan használják a páciensek, a hozzátartozók és az egészségügyi dolgozók ezeket a nyelvi elemeket, és ott viszont tényleg egyfajta menüt állítottak fel, amiben megjelenik az utazás, megjelenik a kert, ahol például a rákos sejtek, azok a gazok, a kemó az a gyomírtó, ami után a test az nem, a kert az nem lesz ugyanolyan, de mégis elpusztulnak ezek a szövetek. Ez lehet egy tánc, a betegség lehet a tanítómesterünk, a barátunk, aki mégsem ugyanaz, mint én, nem magamban folytatom ezt a küzdelmet, és amúgy ennek hatása is volt az Egyesült Királyságban, például már a hivatalos dokumentumokból a harc metafora, tehát amikor küzdünk valamivel, tehát ez is egy metafora, nem kell leírni azt, hogy akkor a rák az egy harc, hanem amikor küzdünk valami ellen, amikor pusztítjuk, ehelyett az utazás metafora került be. Tehát ezeknek a kutatásoknak valóban van hatása a gyakorlatra, és azt mutatják meg, hogy tehát pont a perspektívát, hogy mennyiféleképpen beszélhetünk valamiről, és nem lehet előírni egy páciensnek, hogy ő ne küzdjön, ha ő küzdeni akar, ha ő egy küzdőszellem, ha ő így éli meg, és így szeretne róla beszélni, nyilvánvalóan beszéljen róla így, de legyünk tudatában annak, hogy sokféleképpen lehet beszélni, megélni, és ne csak egyfajta narratívát tudjunk nyújtani. Igen, ezzel kapcsolatban, és pont Semino ugye neve előkerült, Elena Seminoé, ugye ők azért a Covid időszakában is végeztek vizsgálatot. Én ezt a hallgatóknak szoktam emlegetni, mikor a metaforákról van szó, hogy megnézték, hogy a különböző média felületeken a Covid-dal, mint helyzettel milyen metaforák kapcsolódnak össze, és itt is a harc, a háború, küzdünk a betegséggel, ott vannak a frontvonalon az orvosok és a nővérek, stb. És azt szintén, ugye Seminoék azt javasolták, hogy ez nem annyira szerencsés metaforikus keretezés, mert minden háborúnál van valaki, akit bűnösnek tekintünk, aki kirobbantja, a háborúnak van valamilyen oka, annak vannak ugye indokolatlan
áldozatai, akik az agressziónak vannak kiszolgáltatva. Mi lenne, hogyha mondjuk más típusú metaforákat használnak, amik szintén tragikusak, de nem ezt a fajta moralizáló aspektust, ezt nem vonják be a dologról való gondolkodásba, és ők például a természeti katasztrófák, az erdőtűz, az árvíz, ezeket a típusú metaforákat javasolták egy cikkben, nyilván ugye építve már a rákbetegség kapcsán szerzett tapasztalataikra, hogy lehet, hogy ezt kellene inkább hasznosítani, hogy az emberi felelősség minimalizálódjon ebben a kérdésben, az összefogás viszont maximalizálódjon, hiszen a természeti katasztrófák után is az összefogás, az együttműködés és a prevenció az, ami tulajdonképpen segít, nem pedig a konkrét harc vagy a konkrét küzdelem. Úgyhogy ennek azért tényleg egy igen kiterjedt, ma már úgy azt lehet mondani, kiterjedt irodalma van. Mi a long-coviddal vagy post-coviddal kapcsolatosan a Hamburgi Egyetemmel együttműködve foglalkozunk szintén azzal, hogy maga ez az egész jelenség nyelvileg hogy jelenik meg, mármint a post-covid, nem csak metaforikusan, hanem más tekintetben is, és nagyon érdekes kutatások vannak, amelyek bevonják szintén a metaforákon túl a képi ábrázolást, tehát hogy például vannak body workshopok, tehát hogy egy egész test méretben kell lerajzolni azt, hogy a covidot és a long covidot hogyan éli meg az ember, amikor ilyen a felhő van az agyánál, és ugye ezek a képiségek, ezek megjelennek vizualitásban, de megjelennek a nyelvben is, és nagyon keveset tudunk amúgy arról, hogy a post-covidban szenvedünk, ami amúgy egy maguk által, a betegek által létrehozott betegség, hiszen ők maguk mondták, hogy még mindig fennáll, és így kezdett el foglalkozni ezzel a társadalom is, és az orvostudomány, és szociológusok, és egyéb területeken. Tehát az, hogy hogyan beszélünk dolgokról, az alapvetően meghatározza a lehetőségeinket is, tehát érdemes erre tényleg figyelni minden területen, ami az egészségügyi állapotainkat, vagy a megelőzést, a mentális egészséget érinti, és erről minél többet tudnak a szakemberek, annál jobban tudják segíteni az ezekben az állapotokban, vagy testi, vagy mentális állapotokban lévő pácienseket, embereket. Hogyan lehet ezekből a kutatásokból társadalmi innováció? Hogyan kapcsolódik össze akár a kutatásotok, vagy a projekt, amit említettél, a társadalmi jólét elősegítésével hogyan hasznosítható ezek az eredmények szerintetek? Ahogy már említettem is, a mi távlati célunk most már, vagy távlatibb célunk most már az, hogy valamiféle eszközt kínáljunk a terepen dolgozók számára, és a terepet itt nagyon tágan értem, hiszen itt tulajdonképpen akár a közoktatásban az iskolapszichológusok, az egyetemen dolgozó tanácsadóktól kezdve, ugye a pszichiátriáig, tehát itt nagyon széles körről van szó. Tehát valami olyan eszközt adjunk a kezükben, ami jobban ráirányítja a figyelmüket a nyelvi jegyekre, nyelvi jellemzőkre, és nyilván elsősorban a metaforákra, mint nyelvi jellemzőkre vagyunk mi kíváncsiak, vagy arra álltunk rá azoknak a feltárására. És hát itt többféle dologra is lehet gondolni. Az egyik lehetne akár ilyen módon, ugye ezt tényleg ilyen metafora menünek, vagy metafora guide-nak szokták mondani a szakirodalomban, hogy melyek azok a metaforák, amelyek jellemzők, amelyek visszatérnek, amelyekre oda kell figyelni, és erről valamiféle információs anyagokat adni. Ez már tulajdonképpen a társadalmi hasznosíthatóságnak egy formája. Mi nem ebbe az irányba léptünk most el egyelőre, hanem inkább a technológiai innováció felé próbáltunk fordulni. Most jelenleg egy olyan fázisában van a kutatásunk, amelyben egy eszközt fejlesztünk, ami generatív mesterséges intelligencia segítségét veszi igénybe ahhoz, hogy a metaforákat minél gyorsabban és minél nagyobb százalékban találjuk meg. Ugye itt azért azt kell mondani, hogy a humán elemzés nagyon munka- és időigényes. Viszont nagyon gyorsan, nagyon sok adatra lenne szükségünk, és ezt a felskálázást, a kutatásnak ezt a felskálázását a generatív AI-ja szeretnénk ugye megvalósítani, amely segítene a humán elemzőt abban, hogy már előre felkínálná, hogy hol vannak szövegben potenciálisan metaforák, és akkor a humán elemzőnek ezt vagy csak jóvá kell hagynia, vagy esetleg egy-két helyen
megváltoztatja a döntést, és akkor még hosszabb távon, ha így pedig lesz elég adatunk, ami tényleg nagyon sok adat, tehát itt azért valóban mondjuk most nekünk van jelenleg egy ilyen 20-25 ezres szövegszóból álló korpuszunk, ami egy kicsi korpusznak számít egyébként a nyelvtudományban, de hát a kutatói korpuszok jellemzően ekkora terjedelműek, vagy ennél nem sokkal nagyobbak. Itt ennél 10-15-szer nagyobb anyagra lenne szükség ahhoz, hogy oda tudjuk adni a nem generatív, hanem az úgynevezett prediktív, vagy ilyen kategorizáló mesterséges intelligenciának, hogy tessék, itt vannak a metaforák, itt vannak, mi neked kategorizáltuk, és a saját mély tanulásos rendszereddel, ugye ilyen neurális infrastruktúrával tanuld meg, hogy akkor mik lehetnek a metaforák, és amikor beadunk neked egy szöveget, akkor te már azt magadtól is figyelj fel rá. És akkor ugye a következő lépés pedig az, hogy validáljuk ezeket a metaforákat, tehát bevonva ugye pszichológus, pszichiáter szakértőket elmondják, hogy ezek a metaforák tényleg mennyire kapcsolódnak a szuicid hajlamhoz, vagy a szuicid gondolatokhoz, és onnantól kezdve, ha a kettőt összetesszük, tehát van nagyon sok metaforánk és egy rendszer, ami ezt jól tudja kezelni, meg tudjuk azt is, hogy melyik metaforák, hogy úgy mondjam, fontosak és hangsúlyosak. Ha a kettőt összetesszük, akkor abból már lehet akár egy applikáció is, ami ténylegesen egy kézzelfogható innováció. Annyit még mondanék, és ezzel be is zárom a saját kutatásunk részéről ezt a kérdést, hogy egyszer a TINLab kérésére felmértük, vagy megpróbáltuk felmérni, hogy mekkora összegbe kerül ma az, hogy valaki öngyilkossági kísérletet hajt végre, és tehát nem öngyilkosságot, hanem csak a kísérletet hajtja végre. Beleértve a sürgősségi ellátást, beleértve az azonnali, ugye fizikai, fiziológiai ellátást, beleértve a hosszas rehabilitációs folyamatot, 100 000-es nagyságrendű az egyfőre jutó költség. Na most, hogyha ezeket mind meg lehet, nem mind, egy részüket meg lehet spórolni azzal, hogy jól működő, előrejelző rendszer van a prevenció területén, akkor gyakorlatilag az innovációnak, vagy a társadalmi hasznosíthatóságnak hát egy ilyen forintosítható oldalát is látjuk. Tehát itt nem arról van szó, hogy ez a projekt hoz forintokat, vagy hoz tőkét, hanem hogy a humán és az anyagi erőforrásokkal való jobb gazdálkodást tudja segíteni, ami azt gondolom, hogy mivel ugye, efelé megyünk sajnos, hogy szűkösek az erőforrásaink, és merülnek ki az erőforrásaink, és azokkal való gazdálkodást kell újra és újra ugye, optimalizálnunk, tehát ezen a területen látok még itt lehetőséget. A mi esetünkben máshol áll a történet, és mindig mit mondok, és ez azért is fontos, mert tényleg csapatban veszünk részt, és akit ki szeretnék emelni, Csabai Márta és Kocsis Dóra, akivel a tréninget meg is valósítottuk. Tehát a mi esetünkben egyrészt folytatódik a kutatás tovább, tehát például 10 év telt el, hogy felvettük ezeket a konfliktus történeteket. 10 év alatt sok minden változik, és sok minden nem. Ahhoz, hogy ezt meglássuk, hogy ez tényleg mi történt, újabb adatokat szükséges felvenni, ez folyamatban van. De meg is valósult egy tréning, nekünk ez egy vállalásunk volt, hogy ez ténylegesen megvalósuljon. Április 4-én egy akkreditált tréninget szerveztünk egészségügyi dolgozók számára. Mivel hogy ez egy akkreditált tréning volt, ezért elméleti és gyakorlati elemeket is kötelezően kellett tartalmaznia, tehát voltak előadások, és volt maga a gyakorlati rész. Ez sikeres volt, jó visszajelzéseket kaptunk, például pont az, hogy valós helyzeteken alapult, jó volt a nyelvi szempontnak a bevonása, a téri elemek és az egyéb dolgoknak az alkalmazása, ezekre mind megerősítést kaptunk a visszajelzésekben, de a mi célunk az, hogy egyrészt ez megmaradjon akkreditált képzésnek. Miért szükséges ez ilyen jól hangzik hívószónak? Azért, mert az egészségügyi dolgozók rettenetesen leterheltek, és nagyon sokszor csak olyan dolgon vesznek részt, amiben például ponthoz jutnak ahhoz, hogy az ő saját továbbképzésük és egyebek meglegyen, ez egy ilyen képzés. Tehát egyrészt ez fennáll. Másrészt a mi célunk mégiscsak az, hogy gyakorlatorientáltan az egyes csapatoknak, helyzeteknek, intézményeknek a problémáira építve tudjunk tréningeket felajánlani, és ennek a szakasza van most, hogy különböző praxisközösségeket, osztályokat, egészségügyi szervezeteket megcélozzunk azzal, hogy mi
oda megyünk és megtartunk egy ilyen tréninget, amely remélhetőleg segíti a dolgozókat abban, hogy tényleg megértsék egymást is jobban, és hogy jobban tudjon működni a csapatuk. Ez azért is nagyon fontos, mert az egészségügyi dolgozók jelentős része kiégéssel küzd. Tehát, hogyha egy problémában közösséget vállalunk, tehát hogyha még a probléma rendszer szinten akár fenn is áll, de a mi attitűdünk más azáltal, hogy tudunk perspektívát váltani, azáltal, hogy megértjük egymást, az már segít abban, hogy azok a mindennapok, amin nem tudok változtatni, mégis elviselhetőbb, adott esetben jobb hangulatban teljen. Ez szerintem amúgy alapvetően fontos, tehát ez a mentális egészségrész. Másrészt a jó csapatmunkához elengedhetetlen az, hogy ezek gördülékenyen menjenek, és a betegellátás pedig akkor tud igazán jól megvalósulni, hogyha jó csapatmunkában valósul meg, tehát ez közvetlenül a betegellátásra is hat. Úgyhogy ennek a társadalmi rész ez mindenképpen fennáll, és mi kaptunk visszajelzéseket, megkereséseket, hogy akár gyermekeknél is, vagy más helyzetekben is nagyon jól lehetne használni az itt összegyűlt tudást. Itt mondjuk hiányozna pont az a visszajelzés, hogy a valódi konfliktus helyzetekre építve, de az biztos, hogy maguk a tériségnek a bevonása, az építés, a helyzetek és a perspektívaváltás, ez más kontextusokban is jól tud működni, és bele fogunk vágni ilyen jellegű dolgokba is. Podcastünk állandó rovata, hogy arra kérjük vendégeinket, ajánljanak nekünk egy könyvet, filmet, társadalmi innovációt. Mit hoztatok nekünk ma? Én tényleg hoztam fizikailag is, ha már itt a tériségről van szó. Én 2 könyvet hoztam, mind a 2 nagyon eltér egymástól, mégis tudom őket egymáshoz kapcsolni. Az egyik Melissa Urbannek a Mindennek van határa című könyv, Tanulj meg nemet mondani, és élj teljesebb életet. Konfliktushoz kapcsolódik, hogyha nemet szeretnénk mondani. Ez egy olyan könyv, amit én megmondom őszintén, hogy tanítani is szoktam, tehát alkalmazott kommunikáció tanórán, diskurzuselemzés órán kifejezett helyzeteket szoktunk megoldani, amikor nemet mondunk és diskurzívan létrehozzuk és elemezzük a helyzeteket. Szerintem ahhoz, hogy teljesebb életet éljünk, szükséges konfliktusokat vállalni, tehát ezt a könyvet ezért hoztam, és mindenkinek ajánlom. A másik könyv az egy teljesen merőben eltérő könyv, Irvin D. Yalomnak és Marilyn Yalomnak a közös dialógusa, arról az időszakról, amikor Marilynről kiderül, hogy ő rákkal küzd, és ez az idős házaspár, aki egy életet leélt együtt, tehát tényleg 17 éves koruk óta egy közös életet éltek. Egy nagyon érdekes menete, és itt a halál és az élet között is mindig van egyfajta konfliktus, és szerintem ez a belső konfliktusunk mindannyiunknak, hogy vajon hogy tudunk teljesebb életet élni, és amúgy úgy, hogyha egyrészt mondunk nemet, másrészt, hogyha szembenézünk azzal, hogy mulandók vagyunk, és akik körülöttünk vannak, azok is mulandók. Én fizikailag nem hoztam, viszont mikor erről gondolkodtam, akkor rájöttem, hogy nem is biztos, hogy kell. Persze könyvet elhozhattam volna, de az egyik dolog, amit ajánlani szerettem volna, az tulajdonképpen szerencsés, az én számomra szerencsés, persze maga a trend az meg nem szerencsés. Ugye egyáltalán arra való nyitottságra hívnám fel a figyelmet, hogy vegyük észre ezeket a híreket a hétköznapokban. Most csak 2 nagyon friss olvasmányélményen, mindegyik olyan online híroldalról való, amit szinte minden nap bárki olvas és olvashat. Az egyik hír az, hogy 4,5-szeresére nőtt a tinédzserek körében az önsértéssel és a szuicid gondolatokkal foglalkozóknak a száma, legalábbis 4,5-szeresére emelkedett az ezeket ellátó bejelentéseknek vagy adatoknak a száma. Tehát, hogy tulajdonképpen ez itt van velünk a mindennapokban, és erre azt hiszem, hogy az az első dolog, hogyha ezekre nyitottak vagyunk és keressük ezeket. Hasonlóan érdekes dolog egyébként, ami pedig talán egy tegnapi vagy mai olvasmányélményem arról, hogy mennyire használják a generatív mesterséges intelligenciát, tehát a ChatGPT-t arra, hogy bizonyos mentális zavarokkal küzdőknek legyen társaságok, akikkel beszélni tudnak, amivel kommunikálni tudnak.
és erre most már nagyon komoly mérések vannak, ugye nemzetközi mérések, hogy mennyire hatékony, vagy miben rejlik a hatékonysága mondjuk egy ilyen ChatGPT eszköznek. Tehát, hogy ezek szerencsére beszüremkednek a mindennapjainkba, az nem szerencsés, hogy ilyenekről kell olvasnunk, de az szerencsés, hogy erről lehet olvasni bőven. A könyvet, ami pedig egy könyvet illeti, nekem alapkötet B. Erdős Mártának a Nyelvben élő kapcsolat című munkája, ami 2006-ban jelent meg a Typotex kiadónál, tehát Nyelvben élő kapcsolat. Először én blikfangosnak találtam a címet, aztán rájöttem, hogy hát ugye tulajdonképpen itt az élő, az nem egy ilyen jól hangzó, vagy egy ilyen frázis, hanem ugye az élet és a halál kérdése, ugye az öngyilkossági gondolatok kapcsán ugye gyakorlatilag egy olyan választó vonal, ami körül folyamatosan vagyunk. Ebben a kötetben Erdős Márta nem csak ezt a fajta diskurzív szuicidológiát mutatja be jól érthetően és közérthetően, hanem nagyon sok segélykérést elemez, méghozzá ezek telefonos segélykérések még a 2000-es évek ugye első felében, közepén, és ezekben a segélykérésekben mutatja ki a visszatérő jellemző mintákat, a jellemző nyelvi megoldásokat, tehát ez mindenképpen egy olyan alapmunka, amit ajánlani tudok. Nyilván szakmai alapmunka, de akit egy kicsit is érdekel ez a terület, ebben a könyvben egy jól olvasható, olvasmányos, tulajdonképpen tudományos igénnyel, de félig-meddig ismeretterjesztő célzattal is megírt kötetet kap, úgyhogy ezt nagyon tudom ajánlani mindenkinek. Köszönöm szépen, és mindezek mellett ajánljuk még nézőinknek, hallgatóinknak a tinlap.hu, illetve a btk.elte.hu weboldalakat, ahol további információkat kaphatnak kutatásokról, projektekről is. Ez volt már a Társbérlet, a társadalmi innovációról szóló párbeszéd, tudásátadás és gondolatébresztés, a Társadalmi Innovációs Nemzeti Laboratórium és a Nemzeti Kompetencia Központ támogatásával, hazai szereplők és jó gyakorlatok megjelenítése. Köszönöm szépen vendégeinknek, Kuna Ágnesnek és Simon Gábornak, hogy elfogadták a meghívásunkat. Minden jót, további sok sikert kívánunk a kutatásokhoz, projektekhez. Köszönjük szépen. Szervusztok.